Sziasztok! Én Hunor vagyok. Én pedig Dóri, ez pedig itt a Dragon City tojás kikeltés sorozat. Első része. Igen, ma egy ilyen tojást fogunk kikelteni. Mert emiből tudtam. Én Villán Dragonból, ebből, hol van? Nem ebből, elnézést. Én ebből itt. És hol van? Az a nyambarik. Melyik? És ő belőle keltettem ki. Na hát, nézzük is meg, hogy milyen. Dóra, ott maradt egy perc. Nem érdekel. Nézzük is meg, hogy milyen Dragon. Türüdödöm. Kabbelangolás, drágonja. Kamélom. Terra. Build Terra. Írtam. Hogy electric. Elektronika. Már a gépen is van a játék. A gépen van elektron. Ez az. Mi a... Mondd, hogy 2. Jó gyerekek. Addig claimezzünk egyet. Igaz, az nem tartozik a videóba, de mindegy. És ez kell egy gyerekek. Ezt eladhatjuk, ugye? Igen. Dóra, de ebből a 3-ból tudsz pörgetni, vagy pedig megveszed azt, és marad egy. Legalul. De látjátok, mi? Elmondjam, hogy melyiket kell csed ki. Az ott kell nekünk, ez a Jared Dragon, vagy pedig ez. Az a 3 a legnehezebben megszerezhető. Jó van. Soha nem járunk szerencsével egyébként. Dóra, milyen nem? Oldalra. Ennyi. Amúgy. Jó, most kikeltjük, és 3, 2, 1. Tündéri vagy, picim. Bocsánat, elnézést. Neveljük fel egy picikét. Milyen 4-es szinten? Cuki. Na hát, és most eljön a videó egyik legjobb része, amikor pároztatunk Dragonnokat, ugye még nincs itt. Nincs! Milyen szerencs! Na kérlek, Hunor, válasszál egy Dragon. Happy Octopus. És Most én jövök! Ne akarjál veled nagyon. Várjál, egy jó Dragon. legfelül volt egy jó. Ő is jó. Normál breeding, és hogyha jók vagyunk, akkor... Ó, hát ezek gyerekek. Ezt ebben a videóban még meg is nézhetjük, nem? Nóra, szerintem tudom miért. Hát a villám, vagy ez miatt. Ja, Csalód Dragon rokona. igen. Addig megmutatom, milyen dragonjaim vannak. Ott az Eliodot. Azt a böhmedet. A bőrömet. Ezt eljött. A büszkeségem. Igazából nem, mert ez a kedvencem. Ez. Nekem ennek a rokona. A lézer. Ki tudtam kezdeni. Ó, gyermekek! Milyen... Sima víz! Nem akarok megszólalni. Nehogy. Ezt a szart eladjuk. Dóra, addig rakjál be. Megint rakunk. Most te választod az elsőt, aztán én. Csináljuk szerintem meg a lézert. Mi a másik? Nem tudom. Dóra. Azt hiszem villám, nem? Az a 2 eleme, de szerintem nem abból lesz. Próbáljuk meg, nem? Én szerintem a Eliotot rakom be, csak úgy, sima. Nem, csak úgy a videó kedvéért, hogy mit tud. Ezt tudja. Sokkal tovább tart, mint hinni. Eladjuk egyébként, mert milyen sima vízrágom. 175 és ő nem ér semmi. 175 goldot ér. Jó van. Hát akkor a Nem gold. Ja.
tetszett ez a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel. A második részben találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!